Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Security Diaries harmadik epizódjának felvételén. Leskó Róbert vagyok, a Security IT Kft. Üzletfejlesztési menedzsere, mellettem pedig kollégáim, illetve szakértő kollégánk. Gavallér Balázs, kiberbiztonsági szakértő, Szijjártó Viktor, kiberbiztonsági szakértő, és Szekeres Béla, információbiztonsági auditor. Mai témánk az adatbiztonság, illetve a vállalati adatvagyonokkal kapcsolatos témakör. A NIS2, illetve DORA kapcsán számos információ keringett a levegőben az elmúlt időszakban. Most nem kifejezetten ezen a két rendeleten fogunk végigmenni, hanem úgy általánosságban beszélgetünk adatbiztonságról, adatvagyonról, illetve hogy miket lehet ezek megvédése kapcsán tennünk. Úgyhogy először is Balázshoz szeretnék fordulni, hogy meséljen nekünk arról, mi az, hogy adatbiztonság, és mit tekintünk ebben a témakörben releváns adatnak, információnak. Sziasztok, üdvözlöm minden kedves hallgatót! Ugye említetted a NIS2-t meg a DORA szabályozásokat, és nem csak reguláris megfelelői vannak magának annak, hogy az adatvagyont védjük, hogy nem csak igazából ez az oka annak, hogy védeni kell az adatot, hanem mint magánember, vagy mint egy üzleti személy piaci életben, meg úgy a világban. Nagyon fontos kiemelni azt, hogy az adat nagyon sokrétű és nagyon sok mindenre felhasználható. Sokszor tering az a gondolat, hogy ha valami ingyenes, akkor nagyon valószínű, hogy a portéka mi vagyunk, és elemzen az áruk, mint a portéka, azok a mi adataink is, ezért tudunk bizonyos szolgáltatásokat igénybe venni. Hogyha vállalati szinten gondolkodunk, nem csak szabályozási megfeleléseknek kell eleget tenni. Európai szinten beszélhetünk szabályozási megfelelésekről, mint a GDPR, NIS2, vagy DORA, vagy egyébként a PCI DSS-ekhez kapcsolódó regulációk. Ezek mellett még szeretném kiemelni azt, hogy nem csak a regulációk miatt fontos. Az adatoknak a védelme, egy vállalat esetében az adatvagyon, az a szellemi vagyon, amit ők birtokolnak, nem feltétlenül csak egy termék esetén, hanem bármilyen munkavállalói adatok vonatkozásában, ezenek a védelme fontos. Egy potenciális támadás esetén például ugye csak a kiberbiztonságról beszélhetünk, ezek a típus adatok eszközként vagy fegyverként szolgálhatnak a támadások kivitelezésére. De ne csak, hogy a támadásokról beszélgessünk, szerintem érdemes azt is megemlíteni, hogy egy ilyen adatbiztonsági kérdés esetén miért lehet fontos egy cégnek az, hogy megvédje ezeket az adatokat? Hogyha ér például egy vállalatot, bármilyen vállalatot, ugye az elmúlt időszakban sok támadás volt, hogy nagyon sok vállalatot kompromittáltak, vagy üzleti személyiséget, hogy a hírnevük csorbult. És ezért is nagyon fontos, hogy versenyképesek tudjanak maradni. Könnyebb egy üzleti döntést hozni egy felelős személyként, vagy akár egy másik vállalat tagjaként, hogy ha tudom, hogy az adataim biztonságban vannak, hogyha tisztában vagyok azzal, hogy ez valójában az én érdekeimet szolgálja, az információk, amikkel én megbízom az adott entitást, az megfelelően van kezelve és védve. Megbízható valakat kevésbé megbízhatókkal szemben. Például, akinek még nem volt adatvédelmi incidense, nagyobb eséllyel fog egy bizonyos tendert vagy egy bizonyos versenyt megnyerni, vagy olyan üzleti helyzetbe kerülni, ami neki nem csak reputációs, hanem gazdasági előnyt is jelent. És igazából úgy gondolom, hogy az ilyen kérdése miatt fontos az, hogy mint az adatvagyon, meg a hasonló dolgok megfelelően legyenek kezelve és védve egy vállalat életében. Egyébként ez olyan szempontból is igaz, hogy ugye beszéltünk erről, hogy különböző regulációk, de ezeknek az adatoknak a védelme minden cégnek az elemi érdeke lenne épp az itt elmondottak miatt. Pont a fontossága miatt, meg amiatt, hogy sok cég ezt elhanyagolta, jöttek elő ezek a rendeletek, hogy kvázi kikényszerítsék az egység, legalább egy minimum szintű védelmi szintet, és ahogy egyre több a probléma, egyre komolyabb regulációkra lehet számítani. Tehát, és az pedig, hogy a reputáció, hát számos nagy cégnél hallottunk ilyeneket, amiket törtek, ezeknek azonnal híre megy, és ma már épp a rendeletek miatt például a GDPR nem teheti meg egy cég, hogy eltitkolja az adatvédelmi incidenseit, mert annak szabályozói oldalról is nagyon komoly következményei vannak. Korábban inkább a szőnyeg alá söpörték, ma ezt már nem tehetik meg. Igen, és nagyon fontos, és azt gondolom, hogy ha mi is akár az ügyfélkörünkben, vagy akár a potenciális ügyfélkörünkben, ugye számos beszélgetésen vagyunk túl,
Nagyon fontos, hogy ugyan akár a NIS 2-ben ugye kiemelten fontos kategóriákba sorolták az egyes üzletágakat. Azt gondolom mindenkinek, minden cégtulajdonosnak számításba venni, hogy az ő cége, mindenkinek a saját cége a legfontosabb, és a saját cége a kiemelten fontos, és a stratégiailag fontos, mert ebben van az élete munkája, ebből él, ebből tart el 50-100 ezer családot, szóval akár a rendeletek hatálya alá tartozik egy cég, akár nem, mindenkinek a saját cégét kell kellően védenie. És egyébként ilyenkor is előjönnek amiről beszéltünk, hogy milyen a reputációja egy cégnek, ugye ma már elég gyakran előfordul, hogy úgy törik, hogy úgynevezett supply chain-ettekek vannak, tehát a beszállítói rendszereket törik meg, és azon keresztül jutnak hozzá egy céghez. Mindenki eldönthető, hogy inkább olyanba bízik, akinél sorra buknak ki az adatvédelmi incidensek, vagy egy olyanban, amelyik körül viszonylag nyugalom van, és csend és béke. Igen. No, de beszéltünk arról, vagy hát említetted, Balázs, ugye, hogy adott esetben ugye rossz kezekbe kerülnek az adataink, ugye? Mihez tudnak kezdeni, vagy mit kezdenek az adatainkkal a kiberbűnöző? Hát ugye most Béla például említette a supply chain attackokat, hogy ehhez hasonló támadási típusok is vannak, hogy ha egy támadó már megszerzett valamilyen adatot, vagy annak birtokába jutott, akkor azt egyrészt tudja értékesíteni akár a deep vagy a dark weben, valamilyen célra az, hogy ez az adat például kikerült, annak az értékesítése több célt is szolgálhat, hogy megzsarolni például az adott vállalatot valamilyen pénzügyi érdekből, vagy egyéb politikai, vagy bármilyen másik motivációból. Egy további támadáshoz már a megszerzett adatokat, például, hogyha személyes adatok kerültek ki az ott dolgozóktól, akkor lehet magas szintű személyeket megszemélyesíteni, és azzal ismételtebb újabb célzott támadásokat indítani egy vállalat ellen, aminek sokkal nagyobb a behatása, sokkal nagyobb az impaktja, akár pénzügyileg, vagy akár egyéb célból. És körülbelül ezek mellett is számos olyan támadási típusról tudunk, ahol az adatokat felhasználhatják. Például a zsaroló vírus támadás esetén nem feltétlenül van összefüggésben a teljes témával, de hogyha a teljes adatvagyont eltitkosítják, azért ez elég nagy pénzügyi és fizikai fájdalmat tud okozni egy vállalat életében. De egyébként konkrétumok is lehetnek, amikor azt hinnénk, hogy mi van abban, hogy egy-egy e-mailhez hozzáfért mondjuk egy támadó, és ismerünk olyan visszaéléseket, amikor konkrét e-mailre hivatkozva egy céghez megrendelés volt, és a beszállító, akit ki kellett fizetni, kapott egy e-mailt hivatkozva az e-mailben levő megrendelés számra, dátumra, mindenre, hogy ne ide utald a pénzt, hanem egy másik számlaszámra, csak egy e-mail alapján már a beszállítót át lehet irányítani, át lehet vágni. Tehát látszólag ártatlan információk is gyakran jól tudnak jönni egy rossz indulatú személynek. Persze ez mindegyik egyébként pszichológiai manipuláció kérdés, hogy éppen milyen aspektusban használják fel a támadók. Ők ugyanis kreatívak, és mindenfajta lehetőséggel élni fognak. Jó, azért abban legyünk őszinték, ma már a támadások 90%-a pszichológiai alapokra megy, legalábbis az kezdeti támadás, tehát valamilyen módon megpróbálunk rávenni egy embert, hogy nyisson meg egy e-mailt, kattintson egy weboldalra, ő maga utaljon át egy pénzt. Tehát... Persze, tehát a leggyakoribb támadási forma az így is úgyis adathalászaton keresztül, vagy célzott phishing levelekkel fog indulni. Túlnyomó részük. Jó, és mit tudunk tenni? Igazából lehet védekezni a különböző próbálkozásokkal attól szemben. függően, hogy milyen típusú támadóval, vagy szereplővel állunk szemben, vagy külső vagy belső szereplőkkel szemben. Külső szereplőkkel szemben tudunk védekezni az adataink megfelelő helyen való tárolásával, meg azoknak titkosításával, illetve rendszeres monitorozással, hogy éppen hol vannak esetleg olyan pontok, ahol egy támadó esetleg be tud jutni, és ezeket a gyenge pontokat lehet azonosítani. Hogyha belső szereplőkről beszélünk, például insider threatekről, ahogy belső fenyegetettségekről van szó, hogy a zsargon is mondja, akkor... Itt az, amikor a cég valamelyik dolgozója szándékosan vagy véletlenül... Valakitől megválnak, és ő bosszúból úgy gondolta, hogy a teljes céges negyedéves jelentést mind pénzügyi, mind stratégiait kiküldi. Valakinek ez például egy adatszivárgás. Vannak erre kifejlesztett technológiák, például adatszivárgási technológiák, amik szenzoros alapon működnek, és ezeket monitorozzák, hogy valaki jogosult volt egy bizonyos műveletet elvégezni, az adathalmaza, teszem azt, hogy meg vannak adva bizonyos kulcsszavak, hogy egy pénzügyi intézet esetében nem elhessenek ki bankszámlaszámok csak úgy. Vagy akár igaz az egészségügyi intézményekre, hogy ne lehessen visszaélni egészségügyi adatokkal, mert láttunk már ebből például zsarolást is. Fontos hozzátenni, hogy így adatkezelés szempontjából nagyon sok aspektusa van a védekezésnek, nem elhanyagolható az, hogy mindenki legyen tisztában az, hogy mihez férhet hozzá, és mit jogosult, meg mit nem jogosult például.
kezelni, tehát a jogosultságkezelés, meg a hozzáférés kezelés az tényleg nagyon fontos, de meg igazából ez a szervezetnek a dolga kialakítani. Ez itt kifejezetten gondolhatunk akár a biztonságtudatossági képzésekre, tréningekre. Igen, például, hogyha valaki ilyet észre, akkor azt azonnal jelezze az illetékes informatikai osztálynak, hogy azért ezen változtassanak. Nyilván ez jó hiszeműségelve, és mindig bízunk abban, hogy az átlagos felhasználó jó hiszeműen jár el. Ezen kívül még a hozzáférés kezelés, hogy meg bizonyos szerepkörök alapján például nekem, mint kiberbiztonsági szakembernek tényleg nem kell látnom a pénzügyi adatokat, szóval ezt is lehet kontrollálni természetesen, meg olyan megoldásokat választani, és azért erre vannak a bizonyos termékek is, amik például, hogyha nem szeretnék ezzel kézzel nagyon sok dolgot beállítani, akkor ezt egy termék megkönnyítheti. És bocsánat. Egyébként csak annyi, hogy itt az Insider Threatnél előjön még egy téma, amikor manapság annyira nehéz megfelelő informatikus találni, ha én beszeretnék törni egy céghez, akkor gyakran nem az a leghatékonyabb módja, hogy én most próbálkozom a tűzfalakon átjutni, hanem jelentkezem egy állásinterjúra, egy elfogadható fizetésért, és 2 hét múlva már bent fogok ülni az irodában. Ez az, amikor informatikusként. A másik, ahogy be lehet menni, már bocsánat, a gyenge láncem, a takarító, a portás, a biztonsági ember, akik tipikusan nem is annyira jól fizetettek, és ők arra is vigyáznunk kell, hogy ők adott esetben mit tudnak csinálni. Én azt szoktam mondani auditorként, hogy ha valahova be akarnak törni, be is fognak. Ez szomorú, aki nem ezt mondja, az egyszerűen nem látja a valóságot, vagy eltitkolja. Épp ezért fontos itt, ami elhangzott már az, hogy monitorozzuk az adott környezetet, mert a célunk az gyakran nem is az, hogy megakadályozzuk, persze meg is próbáljuk akadályozni, de az, hogyha valakinek mégis sikerült bejutni, mégis olyasmit csinál, amihez nem lenne joga, vagy nem lenne szabad, akkor azt időbe észrevegyük, mielőtt nagy kár történik. Például, hogyha valaki a fizetési adatok között adatbázis szinten nyúlkál, és nézegeti a dolgokat, vagy a számlákat, akkor azt észre lehet venni megfelelő monitorozással. Ehhez egyrészt megfelelő monitorozó rendszerek kellenek, mert egy cégnél általában nincs elég ember, aki ezeket figyeli, másrészt pedig olyan eszközöket kell használnunk, amik növelik a csúnya szóval a vizibilitást, tehát növelik azt, hogy mit látunk adatbázis szinten, mit látunk a hálózatunkon, mit látunk. Ha például hajnali 2-kor kezdik el nézegetni az adatbázist, annak 2 oka lehet, hogy informatikus tesz helyre valami hibát, akkor erről tudunk. A másik az, hogy a takarító az valamit éppen bevitt a hálózatba. Tehát mindenképpen ez az insider, de egyébként ez a külső támadások felderítésében is ugyanezeket az eszközöket használjuk. Tehát ezek a monitorozó eszközök minden ilyesmibe segítenek. Még azt hozzátenném, hogy ha már bekövetkezett a baj egy belső fenyegetés esetén, akkor ugye nem elég csak ezeket az eszközöket beszerezni, hogy monitorozzuk és észreveszünk, hogy van valami probléma, hanem ez nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy szükség van szakemberekre, akik bizonyos incidensek esetén eljárnak és értelmezik a történteket, vagy esetleg megteszik a szükséges lépéseket. Igen, viszont hogyha utólag szakemberként kell földerítenem valamit, akkor ha nincsenek adataim, nincsenek logjaim, naplóbejegyzéseim, akkor nagyon-nagyon nehéz dolgom van. Ha viszont megfelelő monitorozásunk volt, akkor nem csak abban segít esetleg, hogy észrevegyük időbe, hanem utólag is tudjuk felmérni azt, hogy mihez fért hozzá az illető, milyen adatok szivárogtak ki, hogyan történt mindez, és ez egyébként követelmény is például a GDPR-nál. Tehát ez egyrészt a megelőzést is segíti, másrészt egy utólagos nyomozást is lehetővé tesz. Illetve hát, hogyha sikerül valami csoda folytán elkapni az elkövetőt, akkor nagyban segíti azt is, hogy ezért felelősségre is lehessen vonni. Igen, meg hát gondolom úgy egy helyreállítás, visszaállás, egyéb nyilván a támadás minősége és mélysége befolyásolja ez, de hogy a helyreállítási dolgokra is hasznos segítség ez. Ebben teljesen igazad van, ugyanis amikor föltörnek egy hálózatot, akkor gyakran kérdés, hogy milyen szinten kompromitálódott az a hálózat. Egy munkaállomásra jutottak be, és még nem tudtak tovább menni, időbe elkaptuk a betörést, vagy már a teljes hálózatot megbízhatatlannak kell tekintenünk, szervereket újra telepíteni. Nem mindegy, mondjuk akár egy 20 fős cégnél sem, hogy újra kell telepíteni 2 szervert és 20 munkaállomást, vagy csak egy munkaállomásról leírtani egy vírust. Az egyik esetben ez egy sokkal hosszabb folyamat lesz, és sokkal nagyobb kiesés időben, munkában, mindenben. A másik esetben meg lehet, hogy az informatikus egy óra alatt megoldja. Ezért is sokszor egyébként beszédes, hogyha már jogosulóan bejutott valaki egy ilyen szervezetbe, hogy mi volt az az adatmennyiség, amit képes volt kivinni. Például az elég sokszor ugye megjelenik a dark web-es fórumokon, hogy valamilyen céget kompromittáltak, és több terabájtnyi adat kerültek ki, vagy csak 200 megabyte. Meg az is például, hogy honnan nagyon sokszor szokott lenni például egy mint abból az adatmennyiségből, amit ők eltulajdonítottak.
és mielőtt áruba bocsátják. Egyébként ez a cég üzleti érdekeinél is előjön, pénzügyi érdekeinél, gyakran a betöréseknél valójában nem is történt betörés, csak megzsarolják a céget egy korábban valahonnan megszerzett pár adattal, hogy nagy mennyiségű adathoz jutottunk, hogyha nem fizetsz, nyilvánosságra hozzuk. Hogyha van megfelelő monitorozó rendszerünk, akkor meg tudjuk mondani, hogy legalább akkor, hogy valóban történt-e ilyen, és valóban ilyen széles körű ez, ami kiszivárgott. Arról már nem is beszélve, hogy ugye a GDPR szerint 72 órán belül nekem tájékoztatnom kell azokat, akik ismertek, hogy az ő személyes adataik kikerültek. Értem. Egyébként ez a jövőre nézve is most is vannak olyan tervezetek Európai Unióban, amik a cégek közötti együttműködést, illetve a kötelező információbiztonsági incidensek bejelentését szolgálná, hiszen hogyha tudjuk, hogy mik történnek, kik csinálják, akkor az mindannyiunk védelmét szolgálja. Tehát, hogy ezek ellen csak úgy tudunk fellépni, hogyha összefogunk. Persze, ez a típusú kezdeményezés meg attitűd eddig is jelen volt, csak igazából nem valósult meg, viszont törekvés eddig is volt rá. És nyilván mindannyian nagyon üdvözölnénk, hogyha nagyon sok ilyen információ rendelkezésre állna egy támadásnál, hogy tudjuk a lenyomatokat, a nyomokat azonosítani, és mi is ki tudjuk őket védeni. Bár nem tudom, szerintem az még távolibb kérdés. Ez így van, tehát sajnos ez jelenleg gyakran utópia, bár azért bizonyos speciális területeken, például pénzügyi intézmények, energetika, ott már vannak ilyen regulációk is, meg olyan belső fórumok, ahol ha nem is publikusan, de kicserélik egymással az információkat. És egyébként ez akár csak olyan egyszerű dolgokban is megnyilvánul, hogy egy SIEM rendszerben megkérik, hogy akkor keressünk rá, hogy ilyen IP címekről, vagy ilyen jellegű fájlokkal történtek-e műveletek, mert más hasonló intézményeknél találkoztak ilyenekkel, és utólag ilyenkor vissza tudunk nézni, hogy mi is érintettek lehetünk-e abba, vagy nem. Említettétek itt sok mindent. Az egyik nagyon fontos, vagy nekem érdekes téma lehet, ez a hozzáférés kezelés. Nyilván laikusként is azt gondolom, hogy nyilván ez egy fontos dolog, hogy ki mihez fér hozzá egy vállalaton belül. Mégis mik ezen a területen a legfontosabb sarokpontok, vagy legfontosabb tudnivalók, Viktor? Igen, köszönöm, hogy átadtad a szót. Amire te gondolsz, az a IT Security-ban nevesített Identity and Access Management, rövidebb nevén IAM. És ez az a technológia, ami gyakorlatilag arra használandó, hogy egy adott szervezetbe a különböző felhasználóknak a jogköre, illetve a teljes életciklusa úgymond visszakövethető legyen, és befolyásolható legyen. Ugye erre azért van szükség, mert veszünk egy nagy szervezetet, ugye van rengeteg divízió, tehát mit tudom én, vannak a HR-esek, jogi osztály, IT üzemeltetők, és a többi. És ugye ezek a felhasználók ugye mind más és más jogkörökkel kell, hogy rendelkezzenek. És ugye ezekben az esetekben nyújt segítséget a Identity and Access Management, ugyanis menedzselhető egy központosított felületen az, hogy kinek milyen jogosultságai vannak, milyen csoportoknak a tagjai. Tehát ugye ez az egész a Least Privilege Access elvet követi, ami azt jelenti, hogy minden felhasználónak meg van szabva az, hogy mihez férhet hozzá, és milyen mértékben. És ugye ez igazából kézenfogva jár amúgy a Role-Based Access Control-lal, ami pedig azt definiálja, hogy a különböző divízióknak külön csoportok vannak definiálva, ahova ezek a felhasználók hozzá vannak adva. Tehát, hogy például egy IT-s nem fog tudni, vagy nem szabad hozzáférnie úgymond HR-es erőforrásokhoz, csak azokhoz a területekhez, ami az ő hatáskörébe tartozik. Uh-huh. És ezt gondolom akkor, ugye, amit te is említettél, ugye, hogy segít abban, hogy minimalizáljuk ugye az esetleges támadás esetén a oldalirányú mozgásokat, a különböző nagyobb kitettség, vagy a meglévő kitettség hirtelen nagyobbá váljon, illetve szélesebb körülvé váljon. Így van. Tehát pont ez a lényeg az egésznek, hogy megszabott határok között, vagy határokon belül tudjanak ezek a felhasználók tevékenykedni.
least privilege, akkor gondolom ez azt jelenti, ugye, hogyha szó szerint próbálom fordítani, hogy mindenki a szükséges minimum szintet kapja meg, a szükséges minimum elérést, ami a munkavégzéséhez szükséges, és semmivel se többet. Security-ban az van egy alapelv, nem csak arról szól, hogy kiben mennyire bízunk, mert ugye nyilván egy biztonsági átvilágítás is kell adott esetben, hanem ez, amiről szó volt, ez a least privilege. Nagyon szép dolog, hogy én bízok benned, és semmi problémám, nyilván egy megbízható kolléga vagy, ettől függetlenül csak ahhoz férsz hozzá, és csak addig, amíg a munkádhoz szükséges. Ezzel tudjuk a lehető legjobban korlátozni, a kockázatokat is csökkenteni. De egyébként ez a Identity and Access Management máshol is előjön, tipikus audit kérdés, konkrét pénzintézetnél is volt, hogy elmegy egy vezetőállású munkavállaló, és auditor megkérdezi, hogy oké, ekkor szűnt meg a munkaviszonya, mikor lettek letiltva az accountjai az egyes rendszerekben. Nézzük meg a lekérdezést, mondjuk egy naplóállományokat, hogy mikor lépett be. És hogyha van egy identity management megoldásunk, akkor 2 klikkeléssel az összes rendszerbe azonnal letiltottam az accountot, és amit a szabványok is elvárják, regulációk manapság, a dokumentáltságot, az is teljesült, tehát belépett, kap egy jóváhagyást a bizonyos jogokhoz, annak nyoma van a rendszerben, hogy ez megtörtént, ugyanígy a letiltásnak is, tehát mind az audit, mind a biztonsági követelmények sokkal jobban teljesülhetnek. Mi a helyzet a informatikusokkal, mi a helyzet az admin jogokkal, ezt is tudjuk kezelni külön ezekkel az IAM rendszerekkel? Így van, tehát léteznek olyan megoldások, ahol az IAM rendszer úgymond integrálható a PAM rendszerrel, és ugye a kettő között az a különbség, hogy az IAM rendszer az a szervezetben lévő úgymond összes felhasználóra érvényesíthető szabályok sorozata, míg a Privileged Access Management az meg inkább egy szűkebb réteg, tehát kifejezetten azokra a felhasználókra fókuszál, akik ugye kiemelt jogosultságokkal rendelkeznek, tehát tipikusan szerveradminok, alkalmazás adminisztrátorok, tehát akiknek tényleg úgymond kritikusabb az impactjük abból a szempontból nézve, hogyha mondjuk megtörik őket, akkor ott ugye minél nagyobb a jogosultsági szint, annál nagyobb károk okozhatóak. Tehát igazából itt körülne a kettő egymástól, viszont, mint mondtam az előbb, a Identity Access Management kibővíthető egy ilyen PAM funkcióval is. Nem teljesen fedi le, de van rá lehetőség. Egy kisebb cégnél az a kockázat, hogy a informatikus vagy adminisztrátor az szinte mindenhez hozzáfér, mert nincsenek dedikált emberek, tehát ezért kell tudni nyomon követni, hogy mi történik az ő nevével, jelszavával, stb. Egy nagyobb cégnél, ahol valamennyire specializálódott emberek vannak, aki az adatbázis adminisztrátor csak az adatbázisokhoz fér hozzá, egy Unix adminisztrátor csak a Unixokhoz, ott viszont az a probléma, hogy nagyon nagy impaktja lehet, nagyon nagy potenciális kockázat annak, hogyha visszaélnek az accountjával. És egyébként máshol is elő szokott jönni ez a probléma, például amikor kicsinálta című dolog, amikor összedőlt valami, eltűnt az adat, kiszivárgott, és itt akkor visszajutottunk az insider threathez. Ezen a ponton is elő szokott jönni, hogy ki és mit csinált, és hogyha van egy jó privileged user managementünk, vagy privileged access management rendszerünk, akkor nyomon tudjuk követni, hogy az adminisztrátorok mit csináltak. Ennek nem csak a felelősségre vonás lehet a szerepe, nyilván az is, de akár az is, hogy tanuljunk a hibáinkból, és ne kövessük el újra ugyanazokat. Illetve azért egy nagyobb szervezetnél tegyük az, hogyha megfelelően szanaszét vannak tördelve a szerepkörök, és például valaki meg tudna oldani bizonyos típusú problémát, de mégsem kerül megoldásra, mert le vannak korlátozva jogkörök, és például nem rendelkezik vele. Olyan dolgok, mint egy Shadow IT ki tudja magukat nőni, hogy annak ellenére mégis megoldják valamilyen jogosultsági problémával, hogy valójában nem tehetné, de mégis rendelkezik valamilyen szintű hozzáféréssel. Ezért ezek is képesek egy szervezetből kinőni. Legyünk őszinték, minden cégnél, bármennyire is nem lenne szabad, kialakulnak olyan szerepkörök, olyan személyek előlépnek, akik megoldják a problémákat, és akik épp ezért szép lassan egyre több helyre kapnak jogosultságokat. Ami nagyon jó, mert gyorsan működőképessé tudunk tenni egy rendszert, de egy jelentős kockázatot is jelent azzal, hogy mindenhez hozzáférünk. Potenciálisan kompromittálható fiókok lesznek. Így van, és az ilyen felhasználók azonosítása és monitorozása mindenképpen fontos. Említetted ezt a Shadow IT-t, ez egész pontosan mit takar, mit jelent?
A Shadow IT az egy érdekes állatfaj, a gyakorlatban igazából az azt jelenti, olyan rendszereket értünk Shadow IT alatt, jogosultság szempontból nincsenek lehatárolva, illetve nincsenek monitorozva. Ezek általában azért alakulhatnak ki egy szervezeten belül, hogy mondjuk egy munkát gyorsabban elvégezzenek, ne kelljen mondjuk végigmenni a adott jogosultságok megkérésének a folyamatán, viszont ugye ezzel az a probléma, hogy ezekre a rendszerekre nincs rálátás, nincs monitorozva, és ami itt történik, az gyakorlatilag az árnyékban van, tehát innen is jön a kifejezés. Egyébként ez olyan szinten kockázat, hogy sok-sok éve a NASA-nak a Jet Propulsion Laboratóriát egy Raspberry Pi-n keresztül törték föl, amit ott hagyott valahol egy üzemeltető, és miután senki nem tudott róla, mert az üzemeltető már elment, nem is volt patchelve, nem is volt nyomon követve a rendszer. Egyébként egy jó SIEM megoldással lehet monitorozni ezeket a dolgokat, észre lehet venni az olyan berendezéseket, amelyekről nem tudunk, és egy jó Identity and Access Managementet, ha integrálunk egy SIEM-mel, akkor nagyon nagy hozzáadott érték lehet, hiszen nyomon tudjuk követni azt, hogy melyik felhasználó. Gyakran egy IAM nélküli környezetben ugyanaz a felhasználónak különböző nevei vannak a különböző rendszerekben, nem áll össze a kép. Ha használunk egy IAM-ot, és ezt tudjuk integrálni egy monitoringgal, akkor lesz egy összképünk arról, hogy egy adott felhasználó mit csinál, és például ilyen user behavior analízissel észre tudunk venni olyan változásokat a viselkedésében, amelyek problémára utalnak. Akár szándékos, akár visszaélés. Én nagyon távolról szagolom, bár már egy ideje dolgozom veletek, és igyekszem fejlődni, de azért nagyon távolról szagolom az információ biztonságot. Nagyon sok vállalati környezetben ugye van a Microsoftos, de akár más megoldás is szóba jöhet, AD kérdéskör. Ha van egy jól felépített, jól megszerkesztett AD, minek kell még nekem ehhez pluszba még egy külön túl, azon kívül, hogy persze a gyártók örülnek, hogyha eladjuk, de mivel ad többet egy IAM PAM, mint egy jól megszerkesztett AD környezet? Teljesen jogos a kérdés, és köszönöm, hogy feltetted, ugyanis erről fontos beszélni. Ugye az AD az alapja minden szervezetnek, ugye ez az a rendszer, amiben az adott szervezet hálózatán lévő eszközök úgymond struktúráltan vannak elhelyezve, és a jogosultságok is itt vannak definiálva, hogy az adott mondjuk szerverek, végpontok, nyomtatók milyen csoporttagságokkal rendelkeznek, illetve milyen jogosultságokkal. Ez ugye nagyon fontos, hogy jól legyen definiálva. Az IAM az ott jön szóba, és igazság szerint az egy nagyon erős kiegészítő modulja tud lenni az Active Directory-nak, ugyanis központosítottan lehet látni, hogy az adott felhasználók ugye mit, hol és milyen formában csinálják. Emellett ugye az IAM rendelkezik egy ilyen, amit Béla is említett az előbb, egy ilyen user behavior analízis modullal, ami gyakorlatilag figyeli ezeket a tevékenységeket, amit az egyes felhasználók csinálnak, és hogyha a normálistól eltérő úgymond tevékenység detektál ez a modul, akkor ott automatizáltan úgymond bonthat egy kapcsolatot, vagy megakadályozhat egy olyan lépést, vagy tevékenységet, ami amúgy a szervezetre nézve káros lenne. Tehát igazság szerint itt a hatékonyság növelés miatt érdemes ilyen megoldásokban gondolkodni. Én azt azért hozzátenném, hogy egy tipikus ilyen megoldás az nem a 10-15 fős cégekre lesz bevezetve. Egy 10-15 fős cég, kisvállalat, nagyon könnyen el van egy jól beállított Active Directory valamiből, integrálja a dolgokat, beállítja ott azt a pár jogosultságot, amit kell. Gyakran nem teszik, de meg lehet ott oldani ezeket a dolgokat. De hogy a cég mérete elkezd növekedni, egyre többféle rendszer van, nem csak a Windows alapú rendszerek, hanem hálózati eszközök, Unix, Linux alapú rendszerek, webszerverek, egyre inkább előjön az, hogy nem mindent tudunk integrálni az Active Directory-ba, és valahogy össze kell fognunk a jogosultságokat, a szerepköröket. Ez az a pont, ahol színre lép igazából egy IAM. Kezdetben egy kicsit fájdalmas bevezetni, főként egy meglevő cégnél, elég nagy elköteleződést igényel, főként menedzsment támogatást, viszont nagyon nagy hozzáadott értéke tud lenni
dolog a cégnek a biztonsági kultúrájához. Illetve hát, hogyha most már jönnek elő az audit követelmények és a különböző szabályozók, akkor az annak való megfelelésnek is. Tehát akkor azt mondhatjuk, hogy mi lehet a körülbelüli méret, amitől érdemes gondolkodni? Ezt én nem tudnám megmondani konkrétan. A kisvállalat hagyományos értelemben nem. De hogyha megnézzük a NIS 2 szabványt is, vagy regulációt, ott is vannak bizonyos funkciók, amiket, hogyha cégek ellátnak, a kritikus infrastruktúra, stb., akkor kötelező nekik megfelelni. Ez igaz lehet egy egyfős cégre is, hogyha például DNS szolgáltatás biztosít másoknak. A NIS 2 itt például Kerekperec előírja, hogy ez NIS 2 alá esik. Miközben a cég mérete, bevétele nem indokolná. Tehát én azt tudom mondani, hogy ez minden egyes cégnek magának kell mérlegelnie, hogy egyrészt milyen szabályozók, regulációk, szabványok vonatkoznak rá, mik azok, amiket érdemes betartani, mik, amit kötelező, és ennek alapján eldöntheti azt, hogy lehet érdemesebb bevezetni egy ilyen megoldást. Egy 50 fős cégnél már biztos, hogy elgondolkoznék rajta, hogy érdemese. Annál kisebbnél pedig akkor igazából, hogyha tényleg a bizonyos megfelelések követelmények miatt ez fontos. Tehát például a bankkártyarendszereknél a PCI DSS már régóta elég precíz követelményeket fogalmazott meg. Egy pénzügyi intézmény, amely főként, hogyha bankkártyadatokat kezel, akkor már egészen kisméretnél is nagyon kemény szabályoknak kell megfelelni, és nagyon kemény büntetéseknek nézhet elébe. És akkor gondolom az eddigiek alapján logikusan nekem az következik, hogy végülis a létszám nyilván az is fontos, de hogy mondjuk a vállalatnak az összetettsége, hogy különböző hányféle csoportot kell mondjuk létrehoznom a környezet. Amint igazából a szerepkörök elkezdenek különülni, meg hogy igazából milyen adathoz kifér hozzá, és ezen a fókuszban akkor már érdemes azon elgondolkodni, hogy nem csak akár regulációknak való megfelelés miatt akarunk IAM-ot implementálni, hanem igazából már szükségszerű, és a saját adatvagyonunkat kívánjuk megvédeni. Ez az adatok szempontjából való megközelítés az egyik, illetve a másik pedig, amikor a komplexitását nézzük a hálózatnak, hogyha már bocsánat, van egy Windows szerverünk 20 darab munkaállomással üldögélünk, és egy darab file-szerverrel, akkor az egy viszonylag jól kézben tartható dolog. Sajnos, vagy a mi szempontunkból szerencsére a legtöbb cég azért nem így néz ki, és ahogy nő a dolog, egyre több fajta, hogy szó volt róla, hogy mondtad, egyre több fajta szerepkör jön elő, különböző Linuxokat, network üzemeltetők, hálózatosak, stb. Ez lesz az a pont, amikor a bonyolultság is nő, meg az adatvagyon is különböző helyeken van, nem egy helyen, és ezeket már nagyon nehéz akkor átlátni valahonnan. Meg ezzel egyébként arányosan a kockázat is nő. Minél inkább valaki több dolgot ér el, annál nagyobb a kockázat, hogy kárt is tesz benne, ha már visszatérünk az insider-hez, meg a szabotáshoz. Gyakran egyébként a vezetők, akiknek döntéseket kell hozni arról, hogy kiadnak-e jelentős összeget egy ilyen bevezetésre, nincsenek is tisztában azzal, hogy például hallottam én olyan céget, ahol azt mondta az ügyvezető, hogy de az informatikus ne férjen hozzá a fizetésadatokhoz. Az informatikus hozzá fog férni. Mondhatjuk azt, hogy elvettük az adatbázisból a jogát, be fog lépni rendszergazdaként, és látni fog mindent. Egyrészt szerepköröket azt egy IAM-mal lehet kezelni, és egy PAM-mal vagy megfelelő monitorozással pedig nyomon lehet követni, hogy valóban hozzáférte a rendszergazda, annak ellenére, hogy nem ez volt a szándékunk. És mondhatja azt a vezetőnek valaki, hogy de hát én elvettem a jogát, hogyha az illető bármikor visszaadhatja magának. Honnan tudja ezt az illető? A rendszergazda ad magának egy jogot, megnézi a teljes fizetéslistát, majd utána elveszi magától a jogot, és mindenki nyugodtan hátradől. A vezető azért, mert azt hiszi, hogy nem történt semmi, az informatikus meg azért, mert kiszedte az összes adatot. Na most, hogyha van egy IAM-unk, PAM-unk, egy megfelelő SIEM megoldásunk, akkor meg tudjuk ezt nézni, akár rendszeres riportokkal nyomon követhető, hogy kifért hozzá. Vannak olyan tevékenységek, amiket meg tud csinálni, mert a munkája miatt meg kell tudni csinálni az informatikusnak, de nincs rá szüksége általában. És hogyha benne van egy riportban, a vezető azt látja, hogy tényleg hozzáfért pénteken munkaidő után, akkor megkérdezheti, hogy volt valami üzemzavar, aminek az elhárításához erre szükség volt, vagy pedig szeretnéd a munkakönyvedet megkapni. Hál' Istennek erre egyébként vannak különböző gyártói megoldások, hogy beszéltünk arról, hogy user vagy felhasználó alapú viselkedések, hogy tipikusan ezeket az anomáliákat lehet vele kiszűrni. Igen, de ez csak akkor van, hogyha megvan arra a vizibilitásunk. Tehát a meg a képesség, megfelelő monitorozáshoz
két dolog kell, egyrészt megfelelő naplóbejegyzések, hogy lássuk, mi történik, és megfelelő szoftver, ami ezeket föl tudja dolgozni. Illetve a harmadik, hogy legyen, aki ki tudja értékelni, hogy valójában mi is történt. Így van. Hát ez utóbbi szokott talán a legnagyobb probléma lenni sok esetben. Hát erre többfajta megoldás is van. Bizonyos méret fölött a cégnél általában belül is kell, hogy legyen olyan ember, aki egy ilyen megoldást monitoroz. Kisebb cégeknél meg ezt meg lehet oldani kiszervezve is adott esetben, és akkor a vezetőnek csak a követelményeket kell megfogalmaznia, hogy szeretnék mondjuk azt, hogy monitorozzatok a rendszerekhez való hozzáférést, ezek a kritikus erőforrásaink, ezek a kritikus információk, én kérek egy riportot minden héten arról, hogy ki fért hozzá, ezen kívül szeretném azt látni, hogy ha bármifajta szerintetek ilyen visszaélés történt, vagy rendellenes szokatlan működés, akár egy user behavior analízisből, akár egy más szabályrendszerből, akkor szeretnék ezekről értesítést kapni. Tehát ez az, amikor kiszervezzük gyakorlatilag, illetve hát a másik meg nyilván, hogy veszünk föl embereket, akik képesek erre, hogy monitorozzák. Kisebb cégnél munkaidőben, esetleg részfeladatként, a többi feladata mellett, nagyobb cégnél meg dedikált embereket. Igen, és hát azt gondolom, itt ez nagyon nyilván ezek a rendszerek általában nem túl pénztárcabarátak, ezt lehet mondani. Tehát itt ez lehet a megoldás adott esetben a NIS2 kapcsán, és a kisebb méretű cégeknél, akik viszont tevékenységük okán, vagy már pont a méret éppen átbillenve a hatály alá tartoznak, akkor ez egy jó megoldás lehet, hogy részben kiszervezett, részben szolgáltatásként megvásárolt, szolgáltatásként vásárolják meg ezeket a dolgokat? Nyilván, hogyha szolgáltatásként veszed, akkor adott esetben egy kisebb cégnek kedvezőbb lehet. De ez a nem túl pénztárcabarát, ez egy érdekes kérdés. Én azt szoktam mondani, hogy a security az csak viszi a pénzt. Ha jól csináljuk, akkor rendszeresen kicsi közepes mennyiséget, ha rosszul, akkor egyszer, de akkor nagyon. Tehát lehet spórolni ezen, de amikor elviszik az adatvagyonunkat, amikor kikerülnek az ügyfeleink adatai, akkor lehetséges, hogy sokkal többet fog az kerülni annak az elhárítása, és akkor még a reputációról nem is beszéltünk, mint hogyha rendes rendszerekre költöttünk volna időben. És legyünk őszinték, hogyha nem kritikus infrastruktúrát üzemeltetünk, ahova úgy is be fognak menni, hogyha nagyon akarnak, és jó esetben időben észrevesszük, de azoknál az környezeteknél mondjuk tipikusan államok a támadók, vagy állami megbízással. Az átlag hacker az nem így dolgozik. Az átlag hacker az minél könnyebben célpontot akar. Ha van 3 bank, akkor azt fogja föltörni, amelyiket könnyebb. Ha van 50 darab cég, akkor megpróbálkozik mindegyiknél 3-nál bejutott, a többit azt nyugtó hagyja, mert neki minél gyorsabban pénz kell. Ez most csúnyán hangzik, de ezekben az esetekben nekünk nem az a célunk, hogy tökéletes biztonság legyen, olyan nem is lehet, hanem hogy jobbak legyünk, mint a többiek. Nem mi legyünk azok, akiket igazából fölnyomnak. És hogyha a többiek megfelelő szoftverekkel védik a hálózatokat, akkor mi is kénytelenek leszünk, különben mi leszünk a könnyen megtalálható célpont. Ez azt is jelenti akkor, hogy aki éppen méret vagy bevétel okán éppen, hogy a NIS2 hatály alól kicsúszik, és ezért most fellélegzett, hogy de jó, nekem ezzel nem kell foglalkozni. Igazából, hogyha jól végzi el a munkát a NIS2 kötelezett vállalkozások köre, akkor igazából ők lesznek az első számú célpontok? Akár igen, de egyébként az egy félreértés, hogy nekem a NIS2 miatt kell biztonság. Igen, ez abszolút, igen, ezen nem vitatkozunk. Ez már rég kellett volna, csak igen. Sokan elhanyagolják, és ezért egyre inkább kikényszerítik. Igen. És azt is látni kell, hogy az elmúlt években sokat szigorodtak, és egyre szélesebb körre vannak előírások. Uniós szinten is, illetve Magyarországon is infotörvényes társaival. Tehát vannak olyan jogszabályok, amelyeknek meg kell felelni akkor is, hogyha nem vagyunk NIS2 kötelezettek, és nem auditálnak minket. Az persze egy fogalmazunk úgy, hogy látványosan előtérbe kerültünk, hogyha NIS2 előírta nekünk a kötelező auditot 2 évente, azt hiszem. Akkor persze előtérbe vagyunk, de hát ettől még ugyanezek a követelmények léteznek mindenkire. Igen, számos esetben találkozunk olyan kifogással, vagy találkoztunk az elmúlt években olyan kifogással, hogy miért pont minket törnének meg, nem foglalkozunk vele, nem költünk rá, és nemrégiben olvastam egy talán angol, de brit szigeteken, az biztos, egy családi bútorboltról, aki külső támadás áldozata lett, megpróbálták ugye helyreállítani, megpróbálták visszahozni az adatokat,
hálózat nem sikerült, és a 100 évnél régebbi családi vállalkozás bezárt. Manapság sokan nem is látják azt, hogy kis cégnél a zsarolóvírus gyakran még nagyobb kárt tud csinálni, mint egy nagy cégnél. A nagy cégnél általában gondolkoznak megfelelő mentésen, ami nem csak elektronikus mentést jelent, mert ma már, ha egy hacker föltöri a hálózatot, akkor a következő napra eladta a hozzáférést, jön az, aki a malware-rel összetitkosít mindent, letörli az online mentéseket, amik a szerveren vannak. Nekem is kellett visszahoznom úgy, hogy Synology-ra volt mentés, de amikor titkosította, akkor a Synology-ra is kerültek föl a titkosított állományok. Ott szerencsénk volt, mert rosszul volt megírva a vírus, de nem mindenkinek van ilyen szerencséje. És egy kicsi cégnél is azt mondanám, hogy az a minimum, hogy hetente vagy havonta kiírni egy szalagra, egy merevlemezre, bármire, amit lehúzok a hálózatról, és beteszem a fiókba. De egy kicsi cégnél gyakran nem gondolkoznak, nincs megfelelő mentés, vagy a mentés csak elektronikusan elérhető. Tehát még nagyobb kockázata lehet, mint egy nagy cégnél, ahol ha pár nap alatt is, de mentésből helyreállítják, hogyha rendben van a dolog. De egyébként visszamehetünk a World Trade Center elleni első robbantásra, amikor még nem dőlt össze az épület. Sok cég azért ment csődbe akkor kicsik, mert 3 hétre le volt zárva a nyomozás miatt az irodaház. Nem fértek hozzá a mentéseikhez, az adataikhoz, stb. Tehát kicsi cégnél gyakran nem gondolkoznak olyan széles körben, mint a nagyobbak. És pontosan az a gondolkodás, hogy visszatérünk az alaptézisedhez, pontosan ezért lesz az, hogy mivel nem gondolkoznak nagyban és nem készülnek fel, hogy potenciális célpontok lesznek, mert ugye a versenytársaik is elmennek mellettük, és hogy nehezebb védelmet kell alakítani, ha nem is foglalkozok vele. És egy kis 10 fős bútorcégnél gyakran nincs is főállású informatikus, hanem valaki csak beszállít, oda jön hetente egy napon, megcsinálja, amit kell, nem megy a nyomtató, helyre teszi. Nincs is feltétlenül rá indok, és nem is feltétlenül éri meg föntartani egy főállású informatikus, akkor ki lehet szervezni, ahogy mondtad, akár szolgáltatásként is bizonyos funkciókat. Nem biztos, hogy olyan szintű ilyen megoldást vezetnének be, mert azt talán nem indokolja a cég méret, meg a cégnek a környezete, de megfelelő monitorozást azt ott is össze lehet hozni. Beszéltünk sok mindenről, jól megvédett hálózatokról, meg jól megvédett felhasználókról. Egy dologról még nem. Ugye a kiválóan védett hálózatunkban, kiválóan védett embereink behozzák a saját eszközeiket, vagy nem feltétlen saját, lehet ez céges, de mondjuk mobil eszközöket, amik aztán ide-oda különböző hálózatokon működnek. Ugye nagyon sok esetben a céges telefon privát telefonként is működik, vagy privát telefon működik céges telefonként, vagy akár a laptopunkkal elmegyünk a családi nyaralásra, és workaholikok vagyunk, és mindenképpen nálunk legyen, de és akkor persze a céges laptopon, a hotel ingyenes wifi-én azért elindítunk egy videót, egy mesét a gyereknek. Szóval mit tudunk tenni, hogy ezek a mobil eszközök megfelelően védve legyenek? Hát igazából válasszuk külön a dolgot. Egyrészt az, amikor a cég biztosítja az eszközöket, és innentől kezdve a cégnek teljes kontrollja van felette, hiszen eldöntheti, hogy a céges célra biztosított eszközökön mit tehetünk, és mit nem, milyen lehetőségeink vannak, illetve a másik az, amikor saját eszközünket használunk munkára is, ez a Bring Your Own Device című hozd a saját eszközödet, ami manapság elterjedtem. Az első eset egy nagy cégnél viszonylag egyszerű, a cég korlátlanul monitorozhatja gyakorlatilag az eszközöket, hogyha ezt előírta a megfelelő szabályzatokban. Nyilván a cég titkosítja a merevlemezét mondjuk egy laptopnak, tehát hogyha ellopják a laptopot, akkor is csak anyagi kár keletkezik, az adatok nem tűnnek el, nem lehet velük visszaélni. Ez az egyik irány. Itt persze előjön az, amit mondtál, hogy a gyereknek egy videót azért elindítunk rajta. Itt azt tudom mondani, hogy a biztonság, tudatosság és ennek való megfelelő képzés, mert nyilván annak meglehetősen kicsi a kockázat akkor is, ha céges policyba ütközik, hogyha egy YouTube videót elindítottam, hogy a gyerek végignézze. Ha viszont már odaadom a nagyobb gyereknek a gépet, hogy intézze a egyetemi házi feladatát, és ezért programokkal telepít és hasonló, annak már sokkal nagyobb a kockázata. Tehát ez sajnos egy leginkább a józan észnek kéne eljátszani, amiben nagyon sokat segítenek a megfelelő képzések. Telefonoknál is gyakran külön választják a céges és a privát telefont. Itt egyébként előjönnének már olyan problémák is, hogy vannak államok, ahova, hogyha bemegyünk, akkor átnézhetik a telefonunkat. Tehát, hogy elviszünk egy céges telefont ilyen helyre, vagy nem.
hiszen ezen mondjuk kétfaktoros azonosításhoz szükséges adatok vannak. Gyakran jelszókezelőket tárolnak rajta, céges levelezéshez hozzá lehet férni. És akkor itt most vissza lehetne utalni az olyan törésekre, ahol céges levél alapján rá lehet venni mondjuk egy titkárnőt, hogy légy szíves, biztosítsátok a laptopot az új kollégának, aki holnap fog jönni, amikor én éppen vitorlázok a Kajmán-szigeteken, és akkor a főnököt nem érik el, de nevébe küldtek egy levelet, akkor már is be tudott valaki menni a céghez. Tehát az egyik az, hogy megvédjük a céges dolgokat. A céges telefon az nem csak annyit jelent jó esetben, hogy céges számlára vettünk egy telefont, és a cég nevére érkezik a mobilszámla, hanem annyi is, hogy megfelelő mobileszközmenedzsment, úgy mobile device managementet teszünk föl, hogyha például elveszett a telefon, távolról törölhető legyen, hogy a rajta levő alkalmazásokat, ami üzletileg kritikus, azokat sokkal jobban megvédjük, nyomon tudjuk követni, be tudjuk kötni akár szintén egy ilyen megoldásba, hogy látszódjon, hogy mit tud csinálni, mit nem tud csinálni. Tehát a céges környezetet lehet egyféleképpen kezelni. A másik, a privát telefonok okozta probléma, és ez gyakran sokkal nagyobb, hiszen privát telefonra is föltesznek céges e-mailt, kétfaktoros azonosítású használatos alkalmazások teljesen rendszeresen vannak privát telefonokon, és ezekre se ráhatással, se láthatása nincsen a cégnek, nem rát lá, hogy mi történik, és nem is nagyon szólhat bele. Milyen alapon tiltom meg Józsinak, hogy fölrakjon a telefonjára egy neki tetsző alkalmazást? Gyakorlatilag nem tehetem meg. Gyakran ezekre is vannak jó megoldások, amelyek egy védett környezetet alakítanak ki a privát telefonon belül, amelyek egyfajta sandboxba, vagy nem tudom, nem sandbox, mert igazából ez egy fordított környezet, egy védett belső szegmensben van az a pár üzletileg fontos alkalmazás, amire a cég azért tud ráhatni, de a telefonon akkor nincsen ilyen kockázat, hogy a telefonnal... Tehát jól értem, hogyha például nekem, mert én nem szeretek túl sok kütyűt hordani magamnál, ezért mondjuk egy dual SIM-es telefonom van, és hogyha privát és céges környezetben egyaránt használom, akkor egy jó mobil device managementtel ezt a kettőt egyszerre tudom használni, úgy, hogy a céges adatokat megfelelően védjük, a privát adatom meg az enyém, és azt pontosan arra mondjuk nem lát rá a rendszergazda. De hogyha kiléptél, akkor távolról csak a céges adataidat azt le tudják törölni a telefonodról, vagy hogyha elhagytad. Uh-huh. Tehát ez pedig a Bring Your Own Device című projekteknél. Én azt szoktam mondani, hogy itt is nagyon fontos, hogy az egy dolog, hogy föltettük a biztonsági szoftvereket, de ezeket be kell kötni monitorozó környezetbe. Uh-huh. Mert hogyha nincsen ráhatásunk, nem látjuk, hogy mi történik, akkor építettünk egy falat, és reménykedünk benne, hogy senki nem mászott át rajta. Márpedig, hogyha két faktorunkat megtörik, gyakran egy cégnél akár könnyű jelszót is választanak bátran a kollégák azzal, hogy úgyis kétfaktoros az azonosítás. Tehát és hogyha a telefonunkról lelopták a kétfaktoros kódokat, akkor komoly problémánk van. Ugye ebben a kérdéskörben sokszor felmerül az, hogy valójában a cég a másik profilban, tehát ugye ezt profilozási megoldásokkal különítik el, hogy hol munka, hol személyes profilokat alkalmaznak, hogy valójában egy cég ráláthat a személyes profilban történő forgalomra, és jellemzően az a válasz, hogy nem, mert ugye Béla is említett, hogy mindent csak a munkaprofilon belül monitoroznak és kezelnek. Szóval így privát beszélgetéseket folytatni, amúgy sem folytatnék például céges telefonon, de ettől függően nyugodtan lehet, hogyha valakinek adatvédelmi aggályai lennének. Csak ez egy elég sűrűn felmerülő probléma, vagy kérdéskör. Hogyan válasszunk MDM-et? Mert itt beszéltetek különböző Bring Your Own Device, vagy céges, vagy akármi, akár mentén van egy választóvonal a különböző megoldások mellett, vagy között, vagy más kritériumok mentén döntenétek ti? Hát ez is egy kritérium. El kell dönteni, hogy csak céges telefonokra akarjuk tenni, vagy privát telefonokra is. Tehát az egész telefont akarjuk megvédeni, vagy csak egy benne található céges adatvagyont. Másrészt azt is meg kell nézni, hogy milyenek a telefonok összetétel, amikről szó van. Nem mindegy, hogy csak Android, csak iPhone, például vannak megoldások, amit csak erre, vagy csak arra jó, vagy akár vegyesen is használható. Meg kell nézni azt is, hogy a mi követelményrendszerünknek, amiket mi szeretnénk, azoknak mennyibe felel meg, milyen a monitorozása adott esetben, akarok-e felhőbe integrálódni, vagy csak felhőből menedzselhető, vagy pedig on-premise, tehát az ügyfélhez telepített környezettel kell kommunikálnia. Én
auditorként azt is mindenképpen megnézném, hogy milyenek a naplózási lehetőségei, mennyire nyomon követhető a dolog, mennyire segíti mondjuk akár a más funkcióit a cégnek, akár egy leltározásnál mennyiben tud segíteni. Tehát igazából minden cégnek más, és egy kicsit személyre szabottan nyilván elérhető a piacon több gyártó, de nem mindenkinek minden jó. Viszont az is igaz, hogy nincs olyan, hogy egyetlen üdvözítő, amelyik jobb, mint a többi. Tényleg az, hogy pontosan milyen funkciókat szeretnék, és milyen telefonokon. Az is egy probléma tud lenni manapság már, hogy a telefonokat gyakran tovább használjuk, mint amikor például Android frissítések elérhetők rá. És akkor ezen a ponton is előjöhetnek olyan kockázatok, amit lehet, hogy az egyik gyártó tud kezelni, a másik gyártó meg nem. De egyébként akkor, ha már ötletelünk, akkor jönnek következő, mennyire bonyolult a telepítése, csak rá kell húzni idézőjelbe, vagy pedig teljesen át kell alakítani az adott készüléknek a dolgait. Feltételezem azért ezeknél valamiféle fizikai érintkezés legalább egyszer szükséges a IT szakember és a készülék között. Így van, általában azért igen, bár bizonyos iPhone-oknál például úgy tudom, én személy szerint nem használom, de hogy az például ki lehet úgy, meg lehet úgy venni, hogy kvázi céges környezetbe egyből települni fog. A Apple-ös környezeten keresztül. Meg ugye önmagában beszélgettünk az MDM-ről, hogy mikor érdemes, hogy nyilván egy vállalati környezetben nagyon sokszor indokolt, viszont a magánéletben például, hogyha valaki családos ember és van egy kisgyermek, akkor hál' Istennek lehet az MDM-en keresztül mindent kontrollálni, hogy mihez férjen hozzá és mihez ne. Például egy 12 éves általános iskolás gyerek ne szerencsejátékozzon apa bankkártyájával, vagy ne látogasson olyan tartalmakat, amiket egyébként nem kéne látogatnia. Egyébként ez már egy izgalmas területre mentünk, igazából rokon terület az egyiknél, ahol a céges dolgokat akarjuk megvédeni, és más funkciókat várunk el, illetve egy másik fajta MDM megoldás, ahol pedig igazából akár a gyerek telefonján a parental control és hasonló dolgokat szeretnénk Ez csinálni. Nagyon izgalmas, de ezt majd egy külön epizódban fogjuk kitárgyalni, azt gondolom, mert ez nagyon személyes érintettség okán is én mindenképpen szívesen beszélnék erről majd kicsit bővebben. De térjünk vissza akkor az eredeti témáinkra, és ugye beszéltünk különböző témákról, és hát azért a hátunk mögött nem véletlenül található az egyik gyártónknak a logója, úgyhogy szeretném megkérdezni tőletek, hogy az eddig átbeszéltekben a IBM az milyen megoldásokat javasol, milyen megoldásokat kínál, ezekről mit érdemes tudni? Nem is tudom, talán kezdjük a IAM-mel? Kezdhetjük azzal. A IBM-nek gyakorlatilag az IBM Verify az, ami az IAM megoldását és azoknak a funkcióját ugye kiszolgálja. Gyakorlatilag nagyon fontos megjegyezni, hogy mi az, amiben mondjuk ez a termék kitűnik a többi közül. Az egyik, és szerintem a legfontosabb az, hogy támogatva vannak itt mondjuk legacy rendszerekkel való integrálhatóságok. Ugye ez egy általános probléma, hogy ami régi legacy rendszernek számít, már nem támogatott, azokat nagyon nehéz integrálni más IT security megoldásokkal, és az IBM Verify pedig ebben tud úgymond segítséget nyújtani, hogy van megoldás arra, hogy ezeket a legacy rendszereket is be tudja integrálni. Emellett, ami még nagyon fontos és hasznos funkciója, hogy AI alapú biztonságot szolgáltat, ami gyakorlatilag egy ilyen machine learning és user behavior analízis keverék, amiről ugye előbb beszéltem, hogy folyamatosan tudja monitorozni az adott felhasználóknak a tevékenységét, és hogyha valami normálistól eltérőt észlel, akkor ott automatizáltan tud beavatkozni. Tehát ezek azok a fő tulajdonságok, ami miatt az IBM Verify egy jó IAM megoldást tud lenni. Természetesen támogatja a különböző autentikációs megoldásokat, gondolok itt MFA-ra, de támogatja a FIDO megoldásokat is, tehát hogyha mondjuk YubiKey-jel szeretne valaki autentikálni, arra is van megoldás. Vagy bármilyen token. Így van, így van. Ez most csak amit példaokáért megemlítettem.
biometrikus azonosításra is van lehetőség, és nyilván az is egy fő szempont, hogy rengeteg third party alkalmazáshoz nyújt támogatást, tehát hogy van egy csomó olyan vendor, amik ugye built-in támogatottak, és ezáltal könnyen integrálhatóak ebbe a rendszerbe. Köszi, Viktor. Mit tudunk a mobil device kapcsán? Hát igazából az IBM-nek a MAS 360 erre a megoldása, amely támogatja egyrészt a céges eszközöket, kizárólag céges eszközöket is, illetve támogatja a Bring Your Own Device, tehát a saját eszközök integrációját is. Többféle szabványnak való megfelelést, tehát riportokat, hasonlókat is támogat. Ügyfél környezetre lehet szabni, tehát házi rendeket ki tudjuk úgy alakítani benne, ahogy éppen az adott ügyfél igényeinek megfelelő távolról szoftver frissítéseket tudunk biztosítani a telefonokra, akár alkalmazásoknál. VPN konfigurációkat tudunk letolni rá, hogyha szükséges. Watsonnal, IBM-nek a mesterséges intelligencia környezetével tudunk belőle hasznos információkat kinyerni. Tehát igazából a nagy előnyének azt látom, hogy egy egész széles spektrumban támogat eszközöket, berendezéseket, és tényleg rá tudjuk szabni az adott ügyfél igényeire. Balázs? Hát ugye nagyon sokat beszélgettünk az adatvédelemről, az IBM-nek erre a portfóliójában hál' Istennek van egy termék, ez az IBM Guardium. Ugye a Guardium önmagában magáért az adatvédelemért felelős szoftver, ami mind on-premise, mind cloud oldalon meg tudja állni a helyét, hogyha esetlegesen valamilyen ilyen ügyféligény fogalmazódna meg. A Guardiumnak működését tekintve, ha van egy adathalmaz, úgy naturálisan az ügyfél oldalán, meghatározott paraméterek alapján ezt átfésüli nekünk és osztályozza, hogy például mi hogyan esik. A technikai részletekben nagyon nem szeretnék belemenni. Viszont a Guardiumnak van egy olyan modulja, amit mindenféleképpen ki szeretnék emelni, hogy tényleg monitorozza a felhasználói aktivitást, és ezáltal az olyan dolgokat, hogyha valaki tényleg jogosulóan kezelt valamit, akkor azt egy bizonyos kockázati szint alapján kiértékeli, tehát elvégzi ezt a gépi tanulásos mechanizmust, és értesítést küld arról, hogyha valamilyen olyan dolog történt az adatmozgatás során, aminek nem kellett volna, tehát hogy nyilván egy potenciális incidensről küld egy riasztást, és ez az egyik legnagyobb előnye. Emellett természetesen az adatokat titkosítva tárolja, úgy kezeli, hogy azt egyébként bizonyos szabályozások meg jogszabályok egyébként elrendelik, illetve hogyha már van köztünk egy auditor kolléga, akkor a Guardiumnak van egy olyan előnye, hál' Istennek, hogy PCI DSS alapú riportokat, vagy HIPAA, vagy egyéb ilyen nemzetközi, vagy esetleg USA, vagy európai specifikus regulációkhoz előre készített riportjaik vannak, így nem kell ezzel az elemzőnek, vagy éppen az rendszert üzemeltetőnek kilódni, egy kézzel összerakja, és elküldje az éppen auditor kollégának, aki ezt vizsgálja. Emellett könnyen skálázható, rugalmas rendszerről van szó, szóval tényleg csak olyan termék, amit tudunk ajánlani. Uraim, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velünk. Ma is sokat tanultunk tőletek, és szerencsére sikerült azonosítanunk a következő beszélgetésünk témáját is. Erre majd visszatérünk. Köszönöm szépen Szekeres Bélának, Szijjártó Viktornak és Gavallér Balázsnak az értő hozzászólásokat. Köszönjük szépen önöknek is, hogy velünk tartottak, tartsanak velünk legközelebb is.